érzem, hogy most a te fejed 80-szor akkora, mint amekkora egyébként, de tudom, hogy nem. De ez egy bagatelpélda. És szóval, hogy valahogy mindenhez egy ilyen, és ez nem jó, ez nem rossz. Egy megigott viszonyt élek meg, és hogy minden érzelemhez is. És csak mindezt most azért mondom. Most az furcsa, de a testvérem, tehát a Marci halála óta mindez mint a végérvényesen, tehát ezek irányítanák nem is az én létezésemet, hanem mindent, amit érzékelek, hogy most mindent így látom. Így látok, hogy mindent előre ez a lebegés. És ezért is furcsa. Ezért is nehéz. Nem nehéz hülyeség, nem nehéz róla beszélni különben. Csak bármit mondani a testvérem halála utáni életből, mert és olyan merőben más fizikailag is. Nem csak érzelmileg a legkevésbé, hanem mindenben, ami addig természetes volt, hogy de egyszerűen túlságosan képlékeny, és túlságosan buta, és komolyan vehetetlen minden ahhoz képest, amit vele átéltem, és ami vele történt, meg ami még mindig ül bennem. És ez egy nagyon szar póz, mert nagyon nehéz figyelni ebben, vagy nagyon nehéz. Így komolyan venni más történeteket. És különben ez sem jelent semmit, mert ugyanúgy jó mondjuk most veled lenni, vagy ugyanúgy jó érzés vizet inni. Nem ismertem a Marcit, csak a elmondásoknak én beszámolók alapján tudok valamit, de hogy van egy ilyen érzésem, vagy egy ilyen benyomásom, és én nem tudom, mit kell csinálni, hogy te tulajdonképpen már valahogy átélted a halált vele. Aha. De ő is. Hát vele átélted a halált, mikor még élt. Ezek a leírások, most ha belegondolok, valójában a Marci halál előtt is pontosan ugyanígy éreztem. Mint sokan mások. Ja. Tehát ez az állapot, ugye a halál is egy érvényes állapot. Halál nem ijesztő. Nem egy negatív élet szó, hanem egy
Vagy nem egy mínusz előjel. Ami ebbe az állapotba behozott, ha ilyen idióta szavakat használok a Marcival ellen, akkor az... Tehát ezek tényleg csak brutális dolgok. Ezekről valahogy nem tudok most, nem most egyáltalán. Nem, ezek tényleg megmagyarázhatatlanok, vagyis ezek annyira értelmetlen, és vagyis értelmetlenül kegyetlen és irreális és brutális érzések, amik nem is ezek az érzések, hanem önmagában a tény, hogy ő meghalt, meg az érzések is, ezek mind elfogadhatatlanok. És nem is akarom őket elfogadni, és szerintem nem is fogom soha. De amikor élt, akkor megszólítottad? Akkor nem. És valami sokkal frappánsabb szót akartam mondani, hogy megszólítom. De belegondoltam, és igazából ennyi történt, hogy 17 éven át megszólítottam. Most már nem. De akkor nem megszólítani kell, nem újra megszólítani. Hogy rájönni, hogy mit kell megszólítani. Még nem halt meg ilyen közeli emberem. Szóval nem tudom. Én se tudom. Igen. Távolabbi. Te legközelebbi halálod az. Szerintem a mocsások elközelebb. Ami tényleg az, szerintem nagymamám most halt meg pár hónapja. De hogy ezt értem, hogy ez megjobb. De igen, a Zsófinál, aki állam azt hiszem fiatalabb, kicsit. Ezt nem értem sokkal. Tehát nem csak ő hal meg, hanem én is meghalok meg. Amikor nagymamám meghalok, vagy nagymamám hal meg, én nem halok meg. De amikor babátnőm hal meg, az nem meg. Az a korosztályúval valaki, ahol nem, ez nincs, szóval, vagy nem kéne legyen, tudjuk, hogy van, de szóval egyszerűen más helyeken gyulladnak ki a fények, vagy hullnak ki. Egy nagyon jó barátja halt meg, aki felakasztotta magát. Például is volt egy ilyen, mondom, mikor ez a srác meghalt. Igen, ja.
Én pont amikor ő meghalt, akkor volt egy viszonyom valakivel, és az volt, hogy talán benne volt a pakliban, hogy ő terhes lesz, és születik, vagy terhes lett. De aztán tehát úgy tűnt, hogy igen, de aztán úgy tűnt, hogy mégse. Vagy aztán azt mondta, hogy mégse. És aztán egy évvel később volt, hogy mégiscsak. Csak azt mondta, hogy nem, és abortusza volt, és ezt az egészet csak az mert ilyen tök érdekes volt, hogy ott így gondolkodtam azon az általában barátom barátja. Meghalt, valaki nem született meg, vagy nem fogant meg. És akkor azon gondolkodtam, hogy ez volt a fantáziám, hogy ők találkoznak. Volt egy ilyen két valaki. Pusztán attól valakik, hogy a képzeletünkben valaki ráadásul a képzeletemben a felséges gyerek a képzeletemben találkozik. És akkor ez egy ilyen érdekes, ilyen fontos gondolat volt, hogy vannak az életen túli, meg az élet, meg a létesülés alatti jaink. És akkor ez egy ilyen kicsit ilyen túlzó gondolatnak gondoltam valahogy, aztán nagyon talán vigasztalt, vagy valami gondolat volt, hogy ők találkoznak. Akkor ilyen szabadok. Zöld mondtam, ilyen szabadok. Amúgy a testen létezésen nincs egy ilyen nagyon kipékült viszony, tehát nem gondolom, hogy testben lennél, akkor hol jó. És akkor ez ilyen, kicsit így tökéletesen erről beszéltük a barátommal, hogy egy kicsit meg irigykedünk. Haragszunk rá, és irigykedünk. Hogy úgy, most akkor neked nem kell lejönni ide a kis üzembe találkozni. Miközben találkozom velünk, akkor erről szó, tehát hogy így van egy ilyen, volt egy ilyen, hogy így kicsit így fenegettük a fogunkat rajta. Így. Jó van, akkor neked már jó, vagy neked mi akkor tartjuk. Most már minden jól van. Tartjuk a hátunkat helyet.